Szeretettel köszöntünk ezen újabb beszélgetésre, amikor sikerül édesanyámmal leülni, beszélgetni azokról a kérdésekről, amelyek felmerülnek beszélgetéseink során. Üdvözöllek, anyu! Szia! Hogy vagy? Jól. Akkor jó. A mai nap szeretném, hogyha folytatnánk talán azzal a kérdéssel, amivel abba hagytuk az utolsó beszélgetésünket. És ez nem más, mint hogyan lehet a gondolatokat megfékezni. Itt gondolok a negatív gondolatokra, amik tönkretesznek, vagy rossz hatással vannak ránk. Egyáltalán lehet-e ilyesmit csinálni? És szeretném, ha felhoznál egy személyes tapasztalatot, amivel tudnánk szemléltetni a hallgatóknak, nézőknek, hogy megértsék, hogy végül is milyen gonosz ez a természet, amivel születünk, de nem tehetünk róla, és hogy lehet ezzel az Isten adta módszerrel kijutni, meglátni ezt, és hálát adni, hogy a jó Istennel kapcsolatba lépve győzedelmeskedni tudunk. Úgyhogy szeretném, hogyha nekifognánk. Az első kérdés tehát, hogyan lehet a gondolatokat megfékezni? Hát legelőször le kell tisztázzuk, hogy miért kell megfékezzük a gondolatainkat, vagy lehet-e egyáltalán megfékezni, vagy nem a saját erőből, mi erőnkből. Másik kérdés meg az, hogy milyen hatással vannak ezek a gondolatok ránk. Tehát azt kell tudjuk, hogy úgy működünk, hogy sokkal többet gondolkodunk, mint beszélünk, vagy járunk, vagy bármi mást csinálunk ezen a földön. Tehát a gondolkozás a legtöbb, a gondolkozási tevékenység a legtöbb, amivel rendelkezünk, és nagyon jó lenne, ha ezeket a gondolatokat közelről kísérnénk. Legtöbb ember csak úgy szabadjára engedi, és ide-oda poszálnak a gondolataik, és nem figyelünk arra, hogy most mi is jár a fejünkbe, vagy honnan jönnek, és merre mennek a gondolataink. Talán az orvoslása ennek az egész dolognak a legelső lépése az lenne, hogy megtanítsuk magunkat, és időt vegyünk arra, hogy a gondolatainkat ellenőrizzük, nem? Igen, tehát nagyon fontos az, hogy lássam, hogy mit is gondolok igazán, mert általában már csak akkor veszem észre, amikor egy érzés lesz belőle. Tehát gondolok valamire, és egyből csak azon veszem észre magam, fel se tűnik a gondolat, egyből azon veszem észre magam, hogy összeszorul a gyomrom, vagy megizzad a tenyerem, vagy egy feszültség lép fel bennem. És akkor természetesen, ha tudjuk, hogy működünk, hogy legelőször a gondolat van, utána jönnek az érzések, és utána van a jellem, úgy alakul ki a jellem. Tehát akkor ez ez egy ilyen sorrend, és akkor természetesen a legelső pontnál a legjobb elkapni a gondolatokat, még mielőtt érzés lesz belőle. Tehát ez lenne az ideális, hogy én a harcot, az igazi harcot a gondolat szinten folytatom, nem a cselekedet szinten. Tehát mikor már kijött belőlem, az már egy cselekedet. Itt gondolok arra, hogy a gyakorlatban gondolhatunk arra, hogy a gyerek felbosszant, visszapofázik, és észre se veszem, hogy mit gondolok, de már hirtelen egy taslit lekevertem. Nem is tűnik fel, hogy az egyáltalán mente végig valami a fejembe, tehát olyan pillanatok alatt megtörténik, hogy sokan, aki ilyen temperamentumú, Gyors. gyors, igen, na nálam ez így működött, azért magamról beszélek, hogy egyszerűen a másik csak visszapofázott, és a kezem már repült. Tehát, hogy nem volt ott közben idő semmire. Nem veszük észre, hogy itt egy gondolatok sorrendje megy végbe, nem is egy gondolat, hanem nagyon sok gondolat. Na most, ha
tanuljuk ezeket a gondolatokat nyomon kísérni, vagyis legelőször megtanuljuk azt, hogy megint csak a függőségi dologhoz térnék vissza. Mert ez egy nagyon fontos dolog, amikor én jó helyre vagyok csatlakozva, és én egy kiegyensúlyozott ember vagyok abban a pillanatban, amikor a gyerek visszapofázik, akkor nem indul be ilyen gyorsan ez a folyamat, hogy ne tudjam nyomon követni. Tehát, hogyha nem vagy függő a gyerektől, akkor tehát nem az lesz, hogy egyből repül Vagyis a mit kezed. jelent a függőség ebben az esetben, hogy tisztázzuk konkrétan? Hát ez jó A kérdés. gyerektől való függés azt jelenti, hogy én elvárom tőle, hogy velem mindig szépen viselkedjen. Tehát elvárással vagyok, mert én vagyok a szülő, és kötelessége engem tisztelni. Meg gondolom, ezzel fennebb is érzed magad. Így van. Fölötte Így van. érzed magad. Így van. Okay. Tehát van. ez nem jó. Tehát, ha jó helyre vagyok csatlakozva a Jóistenhez, akkor ez a folyamat valahogy lelassul, vagyis nem kell azonnal reagáljak bizonyos helyzetekre. Tehát amikor én maximálisan a másikhoz vagyok kapcsolódva, akkor nem tudom elviselni az ilyen dolgokat. Tehát anélkül, hogy meggondoljam racionálisan, hogy itt most miről is van szó, én már a kezembe vettem az ügyet, és én már lépek, cselekszek. Anélkül, hogy gondolkozzam. Mented a helyzetet. Mentem a helyzetet. Vagyis mit csinálok igazából? Kiharcolom az igazamat. Azt, hogy ő tiszteljen. De hát mindenki tudja, hogy ezt nem lehet, tehát nem lehet kiharcolni így a tiszteletet avval, hogy én a másikkal visszaélek. Igen. Mert én vagyok az erősebb. Tehát ez emberileg is nézve, mikor egy felnőtt megver egy gyereket, az nem egy egyenlő erő bevetés. Tehát, hogy normális, hogy én vissza tudok élni avval a gyerekkel, mert sokkal kisebb, mint én, sokkal gyengébb, mint én. Tehát ez nem egy szép dolog, még emberileg se. De viszont, hogyha én elvárással vagyok tőle, akkor nem tudom leállítani ezeket a rohamokat. Itt nevezném annak. Jó, tehát akkor a függőséget letisztáztuk, nagyjából ebbe az esetben, a gyerek-szülő közti függőség, lelassul a folyamat. Mi történik? Mikor lelassul a folyamat, tehát jó helyre vagyok csatlakozva, én egy teremtett lény vagyok, nem egy Isten, aki a kezembe kell vegyem a helyzetet, és minden áron meg kell oldjam a magam javára, mert itt erről van szó. Tehát nem tudom elviselni, mint szülő, hogy velem pofázzanak. Tehát itt erről van szó, de miért nem tudom elviselni? Hát mert elvárásod van, és az meg azt jelenti, hogy akkor rossz függőségbe vagy, tehát a gyerek neked a forrásod. Így van, de miért nem tudom elviselni, hogy ő visszapofázzon nekem? Hát legtöbb szülő a gyerekét úgy szeretné, hogy jól nevelt legyen, hogy mit mond más. És a hatalomvágy. Tehát, hogy én fennebb vagyok, én erőszakkal is ki kell harcoljam magamnak azt a gyerektől, hogy azt csinálja, amit én mondok neki. Érdekes, hogy a gyerekek nagyon hamar rá is éreznek erre a dologra, és nem tudom, a régigen én nem mertem volna neked ilyet mondani, de nálunk otthon többször is megesik, hogy mikor úgy elszalad, úgy figyelmen, tehát rossz helyre vagyok csatlakozva, akkor rögtön jönnek és mondják is nekem, hogy hát ez most nem igazából jól jött ki, meg hogy te főnöknek érzed magad, és egyből jönnek és elmondják ők, hogy észrevett, hogy ups, ez tényleg rossz helyről jött. Ez mit jelent? Az, hogy neked a gyerekeiddel sokkal jobb kapcsolatod van már, mint nekem annak idején volt veletek. Ez azt jelenti? Hát igen. Igen, mert sokszor azért fájdalmas, mikor így a szemedbe megmondják. Természetesen, hogy fájdalmas, de kinek fáj? Hát kinek fáj? Hát a bűnös természetnek igen. fáj. Igen. Tehát az énemnek fáj, a bűnös természetnek fáj ez.
Tehát ha mélyebben belegondolsz, akkor azt jelenti, hogy valamennyire már tudtál adni szabadságot annak a gyereknek. Tehát pont az, amit nem tudunk a bűnös természetbe adni, azt te most már úgy próbálod megadni a gyereknek, és a gyerek már valamennyire tudja azt igazságot, vagyis ezt a függőségi kapcsolatokat, és ő is lássa azt, hogy a jót erőltetve nem lehet eljutni sehova. Tehát egy anya nem erőltetheti a jót csak a jó céljáért, csak azért, mert ez jó, és akkor én bevetek ilyen sátáni jellemvonást, ami az erőszak. Tehát ezt nem lehet magyarázni, hogy Istentől jövő dolognak, amikor én erőltetek valamit. Az erőszak az kizárt dolog, az Isten jellemvonásában, Isten jellemében nincs része az erőszaknak. Tehát minden, ami erőszak, az Így már van. Isten jellemével ellenes. Így van, ellentétes az Mondtad Isten az- jellemével. Mondtad az elején, hogy ugye van a gondolat, az érzelmeket szül és cselekedeteket. Akkor ennek a fényében, ha erőszak van, akkor mi megy végbe a fejedbe, mert ez az erőszak, ez már cselekedet. Így van. Akkor tehát az ellentéte annak, hogy a jónak az, hogy talán... Tehát a legelső gondolat, ami automatikusan téged cselekvésre bír, az a veszteség. Tehát az első gondolat, amikor a gyermek visszapofázik, akkor arra gondolsz, hogy nem jól neveltem. Tehát veszteség. Tehát veszteségérzés. Valamit nem jól tettem, valamit nem jól csináltam, valami nem működik. Na jó, és hogy cseréled ki ezt a gondolatot, hogy jó legyen, meg hogy a gyereken segítsél, mert végül is ez a cél. Így van. Tehát, ha jó helyre vagy csatlakozva, akkor a szempont nem az énem, vagyis az én érzelemvilágom, ahogy én látom a helyzetet most per pillanat, hanem ha jó helyre vagyok csatlakozva, akkor mindig a másik személy kerül a fókuszba. Tehát, ha gyerek visszapofázott, akkor nem magam kezdem sajnálni, hogy na aztán most megkaptad, ilyen munkát, pocsik munkát végeztél. Tehát mert ez jön le a szülőnek. Igen. Hanem arra gondolsz, hogy ups, jó, hogy ez az alkalom most itt van, kijött a gyerekből, látom, hogy hol a probléma, milyen jó, hogy ezt most tisztán látom, és jó ez a helyzet, ez egy pozitív helyzet számomra most, hogy a gyerekkel le tudok ülni, és el tudok beszélgetni, és rá tudok mutatni arra, hogy a gyerekbe is egy élő a bűnös természet. Tehát tudom nevelni olyan értelemben, hogy honnan jött ez ki belőle, miért jön ez ki belőle, hol a probléma. Tehát, hogy rá tudok mutatni, hogy a probléma nem igazából én vagyok, aki kihoztam belőle azt, hogy visszaszólt csúnyán, hanem igazából benne is van egy feszültség, benne is van egy probléma, amiben én tudok segíteni neki, hogy rájöjjön, és hogy ő is megoldja. És hogy magyaráznád meg a gyereknek ezt a dolgot? Hát legelőször is attól, tehát, hogy leülni vele, és elbeszélgetni arról, hogy mit érez, legelőször is. Tehát, hogy dű, ami a visszaszólást belőle kihozta, és hogy lássuk, hogy melyik az a gondolat, ami ezt az érzést szülte, tehát a dű érzését. És nála is ugyancsak a veszteségérzés, ami hozza ezeket ki belőlünk. Tehát mindenkinek a helyzetében a veszteségérzés. Veszteségérzés vagy a jónak az erőltetése, de normális az ő esetében nem egy jónak az erőltetéséről beszélünk, hanem valamilyen veszteségről. Tehát, hogyha én provokáltam azt a gyereket valamivel, akkor én olyasmit vettem el tőle, amit ő igazságtalannak vél, és ez hozta ki belőle. Mi lehet a helyzet akkor, mikor két testvér
veszekszik, milyen gondolat lehet az, ami őt erre bírja, vagy talán az édesanyának a lelkülettel váltja ezt ki a gyerekek között, vagy már lehet nekik is valamilyen dolog, ami kiváltja bennük a kettőjük közötti való kapcsolatból, hogy így reagáljon, vagy hogy működik ez? Hát a gyerekek azok nagyon közeli kapcsolatban vannak az anyával. Tehát a szeretetforrás az anya, és az anyához vannak kapcsolódva, az anya lelki világát élik meg egy az egybe, és amilyen érzéseket, amilyen lelkülete van az anyának, amilyen érzéseket táplál az apával szembe. Tehát még az első programban azt hiszem említettük, hogy mit vár el a gyerek, tehát a tudatalattiba milyen elvárásokkal jön a gyerek. Tudatalattiba a gyerek anélkül, hogy ő felmérje, tehát neki szüksége van arra, hogy az anya teljes szívből el tudja fogadni az apát, és szeretni tudja olyannak, amilyen. Tehát, hogy ne legyen konfliktus az apa és az anya között. Na most, ha az anya és az apa között konfliktusok vannak, kemény konfliktusok, akkor a testvérek között is ilyen cívódás és konfliktuszavar lesz. Tehát, hogy problémák, harcok, közeli harcok. Térjünk vissza megint az eredeti kérdésünkhöz. Tehát hogyan lehet megfékezni akkor a gondolatokat? Talán mi lenne az, amit adnál, milyen tanácsot adnál valakinek, hogy kezdje el? Mi az első lépés? Milyen gondolatokkal kell kicserélje a meglevő negatív gondolatokat, hogy egy felfele haladó úton induljon el a lelki élet, vagyis a lelki egészségére nézve, tekintve? Hát a legelső dolog az, amikor mert az elején nem tudják beazonosítani a gondolataikat az emberek, hanem itt most már érzésekről beszélünk. Tehát akkor visszafele közelítjük meg az egészet? Igen, tehát, hogy haragom van, haragszom valakire. Érzem, hogy neheztelni kezdek. A gondolataim mindig ugyanoda térnek vissza, ugyanahoz a személyhez, amit az a személy mondott, vagy az a személy, amit tett velem. Tehát visszafordul, tehát nem tudom elhessegtetni a gondolatomat egész nap, azon veszem észre magam, hogy mindegyre oda mennek vissza a gondolataim. Gondolok ezt, csinálok, azt napközben dolgozok, de azon veszem észre magam, hogy a gondolataim mind egyre ott vannak, és minél jobban időzök, és minél jobban próbálom kimagyarázni a magam igazát ezzel a helyzettel kapcsolatban, annál jobban kezdek megkötözve lenni ezen a szinten, és ezekkel a gondolatokkal. Tehát nem tudok szabadulni egyszerűen ezektől a gondolatoktól, ettől a személytől, nem tudok kikeveredni ebből a helyzetből. És ez függőség. Igen. Attól a személytől meg vagy kötözve. Igen, tehát akkor veszem észre csak, hogy ő lehet, hogy semmiről semmit nem tud, az a másik személy, lehet, hogy semmi rossz szándéka nem volt, nem tud abszolút a helyzetről. És ha még volt is, de abszolút nem tud arról a helyzetről, tegyük így fel, és én mégis képes vagyok saját gondolataimon évődve, kattogva úgy megkötözni saját magam, hogy nem tudok ettől a helyzettől egyszerűen szabadulni. Na most erre lássuk, hogy mi a megoldás. Igen. Legelőször is Istenhez kell folyamodjak, és tőle kell segítséget kérni. Én így szoktam, mert tudom, hogy arra a személyre neheztelek, tudom, hogy valami nem tetszik avval a személlyel kapcsolatban. Konkrétan a törvény, amin keresztül mi gondolkozunk itt, és amit gyakorlunk a gondolati szinten, az, hogy a probléma nem rajtunk kívül van.
Tehát nem az a személy a problémás személy, hanem ha nekem valami bajom van avval a személlyel, akkor a probléma nálam kell legyen. Tehát én magamba kell keressem a megoldást, nem kívül. Tehát ez egy alap aranyszabály, amire ráteszem ezt a helyzetet. Na most ráteszem a helyzetet, én kattogok, és el kell higgyem ezen a szinten, hogy a probléma nem a másiknál van, ha bár én most úgy látom, annyira be vagyok csapva, hogy meg vagyok szentül győződve, és mostanig azon kattogtam, hogy az igazamat fenntartsam, hogy de igenis igazam van. Hát meg Abba a helyzetben. ebből jön a konfliktus is, mert te erőszakkal megváltoztatnád, vagy kikényszerítenéd tőle, hogy vagy bocsánatot kérjen, lehet, hogy a másik abszolút nem tud róla, mert csak te ezt magadba táplálod, vagy de ez a megoldatlan helyzet vezet oda, hogy te feszült vagy, gyomrod összeszorul, még más vérnyomás problémáid lesznek, és ehhez hasonlók. De te vagy az, aki ezt a feszültséget saját magadnak kreálod. Tehát nem a másik, Nem és a másik, nem nem a külső. másik viselkedése, mert lehet, hogy a másik abszolút nem is tud semmiről semmit, és te már kattogsz egy helyzeten. És visszatérve oda, hogy ráhelyezem ezt a gondolatot erre az aranyszabályra, hogy a probléma bennem van, vagyis a bűnös természetem a probléma. Nem azt mondom, nem azt akarom itt mondani, hogy a másik nem hibás, tegyük fel. Tehát a hibát, a bűnt nevén kell nevezni. Nem önállítást akarok én itt mutatni, hogy most elhitessem magammal, hogy a másik nem volt hibás, csak én beképzeltem ezt. Tehát ne erre gondoljunk. Hanem ezt azért mondtam, hogy tisztázzuk ezt a dolgot, hogy félreértés ne történjen. Tehát ő hibázhat, és lehet, hogy amit láttam, az teljesen egy reális dolog, és az egy hiba, de hogy én hogy dolgozom fel a másiknak a hibáját, hogy magam ennyire kicsinálom, itt van a gond. Tehát itt van a probléma. A helyzet úgy van, hogyha megegyezek, tehát hogy az aranyszabályt elhiszem, hogy Bennem a van. probléma nálam van, tehát a bűnös természet a probléma, és ezt én nem hiszem magaménak, vagy nem vallom magaménak a bűnös természetet. Tehát akkor a következő dolog, ami talán megnyugvást hoz az embernek, a vallásos embernek, vagy a bibliaolvasó embernek, az az, hogy ez nem a miénk. Mert általában takargatjuk, kivédjük. Igen, mert azonosulunk vele. És magyarázkodunk. Ez egy hiba, mert azonosulunk vele. Tehát ez egy olyan belénk oltott valami, amit én nem kértem. Tehát evel születtem, evel jöttem a világra, de végül is az örömhír az, hogy az Isten pont ettől akar megszabadítani. Ez kellene meghalljon bennem. Tehát, hogy nem azonosulhatok vele, nem tarthatom a magaménak. És az örömhír, még ami egy kicsit bátorító mindenkinek, hogy mindenkibe ugyanaz megvan. Tehát, hogy nekem is az van, ami neked, ami a harmadiknak, ami a negyediknek. Azért beszélünk ilyen tisztán, nyíltan, mert ugyanezzel küszködik mindenki. Mindenki ezzel küszködik. És mi, amikor ketten beszélgetünk, akkor nem Nancyről beszélek, vagy nem Tündéről beszélek, hanem beszélek egy bűnös természetről, ami mindannyiunknak ott van, és ugyanolyan adott helyzetben egyformán nyilvánulna meg. Teljesen egyformán. Tehát, hogy senki nem kivétel, és nem reagálna másképp senki. Tehát ha én ugyanolyan neveltetésbe részesülök, ha én ugyanolyan szituációba kerülök, én pont úgy nekiszökök a másik torkának, mint az a harmadik személy, aki megtette. Vagy leórolom, vagy Igen. Tehát, hogy ezt kell megértsük, hogy mindenkinek máshol van a gyenge pontja, ezért úgymond
újjal szeretünk mutogatni egymásra, mert talán ahol én erős vagyok, te ott vagy gyenge, és akkor én újjal mutogatok rád, hogy na elestél. De nem vesszük észre, hogy ez csak, mert fordult a kocka, és ha fordul a kocka, akkor én kerülök ugyanabba a szituációba az én gyenge pontomnál, én is pont úgy Azonos lesz elvágódok. a helyzet. Tehát, hogy ez így működik. Nem, nincsenek olyan személyek, akik nem esnek bele ugyanebbe a helyzetbe. Véve ezt a szituációt, amit itt beszéltünk, ráhelyezzük az aranyszabályra ezt a helyzetet. Mi a következő dolog? Tehát ráhelyezem az aranyszabályra, és eldöntöm, hogy a probléma nem kívül van rajtam, hanem bennem van a probléma. Ehhez végül is hit kell egyféleképpen, hogy elhiggyed, nem? Tehát a hit az ott van, amikor én elfogadtam minden fölött egy törvényt, egy szabályt. És akkor a másik törvény meg azt mondja, hogy kell szeressem a felebarátomat, ami nem mondja ki, hogy ha kedves a felebarát, ha szépen viselkedik, tehát ha én rájövök, hogy nem tudom szeretni, akkor hol a probléma? Tehát a szabály szerint, tehát Nálad. logikus, hogy Nálam. bennem van a probléma, nem a másikban. Tehát a szabály nem mondja, hogy akkor szeressed, ha szépen beszél veled, mint a gyermek esetében, ha nem felesel vissza, ha így viselkedik, vagy ha úgy viselkedik. Tehát az aranyszabály az mindig aranyszabály, tehát nekem szeretni kell, és ezt kell megérteni, hogy nálam történt valami, ami miatt nem tudom szeretni. Mik azok a gondolatok, amik felszabadítanak?